És most következzen a X3-as E83-asunk olajteknő tömítés cseréjének a második része. Szereljük az első kardántengelyt. Kézzel próbáljuk meg odaforgatni a következő csavarhoz, és így könnyű, mindig alul van a csavar, amit ki kell szedni, tehát akár egy légkulccsal, vagy bármivel kiszedhető. A másik oldalon másik 4 csavar vár minket, tehát összesen 8 csavar fogja a kardántengelyt. Kicsit össze szokott gyógyulni a kardántengely kihajtással. Próbáljunk meg egy csavarhúzóval megfeszíteni, hogy eljöjjön a kihajtástól. Az első diffit 4 csavar fogja. Nagyon-nagyon rossz helyen vannak. Ez az első csavar. Második. A harmadik. És a negyedik. A felső 2 csavar kivételét nem tudtam még videózni, mert nagyon rossz helyen vannak. Talán célra vezetőbb először levenni az egész motorbölcsőt és utána levenni a diffit, de én először a diffit vettem le. Kim van az összes csavar, akkor a diffit jó erősen fogjuk meg, mert azért van benne súly. Húzzuk el a teknőtől, hogy kijöjjön egy ilyen csődarab, amin egy tömítés van, az a diffinek a része. Utána elvileg könnyen kijön már. Következő lépés motor felfüggesztése. Vegyük elő a vonószemet, és a motor elején található egy furat, amiben pont olyan menet van, amiben beleillik a vontatószem. Úgyhogy annál fogva nagyon szuperül fel lehet függeszteni az egész motort. A motortartókat ezután csavarozzuk le. Most én a baloldali motortartónál felülről nem értem el az anyát, ezért a 2 lenti csavart vettem ki, ami magához a motorbölcsőhöz fogja a motortartóbakot.
A jobb oldalon már el lehet érni az anyát egy jó nagy hosszú szárral és egy csuklóval. Következő lépésünk, hogy leválasztjuk a kormányművét a motorbölcsőről. Fent anya van, alulról megy fölfelé a csavar, tehát fent az anyát ellen tartani szükséges, hogy kibírjuk venni a csavart. Aztán összedem az elgurult gyógyszeremet,